Nagyon sok éven keresztül az Istenek, sok Isten, aki engem tanít, mindig egy tengerpartot mutattak, sima, hosszú, homokos tengerpartot. Menjek el, vigyek egy gyertyát magammal, gyújtsam meg, és álljak ott. Éreztem, hogy ott majd történni fog valami, tanítani fognak, hogy mire, azt nem tudom. Hát voltam én a világban aztán sok tengerparton, de sehol fizikailag nem találtam meg azt a tengerpartot, amit az Istenek mutattak nekem ott látomásba. Hát, egy napon, 2008, késő ősz van, a nász még mindig tart, sírok, nevetek és táncolok. Egy napon arra döbbenek rá, a látomás újra történik, és azt látom, hogy nézem a tengert, hogy hullámzik, de csak a tér hullámzik. Mintha ez a tenger nem fizikai víztenger lenne, hanem homoktenger. És megjelenik ebbe a homoksivatagba egy kapu, olyan, mint egy ajtókerek. Egy nagy kapu. És végtelen sivatag a tér, és nagy kapu. És nem értettem, hogy mit akarnak az Istenek ezzel. Én boldog voltam, beszéd nem jött, szó nem jött az Istenektől, hogy mi a céljuk vagy a tervük ezzel a látomással. Sírtam, nevettem és táncoltam még a nász után, még mindig a násztól, a boldogságtól. A testem nagyon könnyű volt, könnyű légnemű test, és azt éreztem, hogy elszakadtam a földtől. Könnyű vagyok, nincs súly. És egy napon azt látom egy látomásban a hatalmas lényemet, fényé vált létemet, tuszkolják befele, át a kapun. És nem értettem, hogy hát ott odaállt és sivatag van, de ahogy a kapun engem tuszkoltak be, ott egyre azt éreztem, mintha visszaszorítanak a földre. Mert igazából akkor éreztem, hogy én szinte már nem is vagyok a földön. És egyre azt éreztem, hogy visszatuszkolnak le a földre. És ekkor a sírás megváltozott, még fájdalmasak lettek a sírásaim. Mintha vissza kellene térnem a földre. Visszatérnem, ami nagyon hosszú ideig tartott, nagyon sok tisztulással, szenvedéssel, mire megtisztultam és felemelkedtem fénylényé. Tömnek vissza a földre. És egy hajnalon, éjszaka, látomást ad Isten. Azt mutatja nekem, mintha éjszaka lenne, csak fekete-fehér tónusban van, nincs benne szín. Lent a földön a tömeg az emberek sírnak, jajveszékelnek, és párokba látom az embereket. Idősebb nő, fiatal férfi, idősebb nő, fiatal férfi. Jézus és én hatalmas magassal vagyunk keresztre kifeszítve. És vérzünk. Tiszta vér vagyok, Jézus és én. És hajolok Jézus felé, és szedem le Jézust a keresztről, és ömlik a vér a kezemből. A tömeg jajveszékel, mindenki sír odalent. Jézus pedig engem szed a keresztről, ahogy letépte a kezét a keresztről, és szedte le az én kezemet. Én szedtem az ő kezét. És rémület volt bennem, hogy mit mutat Isten, mit akar ezzel kifejezni, hogy mi fog történni a földön. Mi kezdődik el? Elkezdődik valami, amitől az emberek sírnak.
de mégis valami csodálatos lesz biztos, mert ha engem a fényétemet visszaküldenek a földre, hogy felemeljem a tömeget, magasra emeljem az embereket, segítsek, és Jézus is itt van, akkor valami nagy dolog fog születni most. Nagy dolognak a kezdete jön el. És a tanítás elkezdődött. Elkezdte Isten tanítani, hogy hogyan kell megérinteni az embert. A tanítás az érintés gyönyörűsége. Mutatja Isten, hogy hogy kell megérinteni egy testet. Hogy milyen csodálatos egy emberi test. De itt mégis mást éreztem. Az érintésben valami gyönyörűség volt a testemben. Ahogy mutatta Isten, hogy hogy kell megérinteni egy emberi testet. És ekkor látomásokat adott Isten, a tanítást. Ott van az ágyon a férfi. Az érintés alig legyen érintés. Végig simogatom a testét. Mutatja Isten. Éreztem, hogy nem nekem kell megtenni, hogy ez tanítás. Tanítsam meg a nőket, mit kell csinálni a férfival. Hogy kell megérinteni a férfit. Csak még nem tudtam, hogy mi az egésznek a célja. Mit akar Isten ezzel. Amikor már az érintés nagyon, és az ölelések, és amikor már párokat mutatott Isten, mutatta az érzelmi állapotot, amikor két ember öleli egymást, azt láttam, hogy fény árad be egyikből a másikba. Összefolynak, és valami gyönyörűek, valami fény, mint egy fénysugár, mint egy fényforrás, olyanok lesznek. És ekkor értettem meg, hogy Isten a tanítást, amit ad, többről szól, mint amit az ember itt megél a mindennapi szeretkezésbe. A mindennapi szeretkezésbe ekkora csodálatos, gyönyörű érzelem nincs. És ekkor mutatja Isten, amit látok, nem tudtam elhinni, hogy idősebb a nő és fiatalabb a férfi. A párkapcsolatot, a párságot, amire mi itt azt mondjuk, hogy a dualparsag, és keressük a párunkat. Na most a tanítás, Isten mondja, az ősi indiai tan, amikor az ember még 120 évig él, az ősi indiai tanban a nő 42 éves koráig érintetlennek kell maradni. 42 éves koráig. Most ezt ugye nem tudja megtenni a nő, mert rövidebb az élet. De legalább 20 pár éves korig érintetlennek kellene maradni a nőnek. Az első érintést, ha a világ úgy élne, ahogy az ősi indiai tanban le van adva, az első érintést Istennek kell megtenni. Azt a csodálatos érzést, amit a nász, az Istennel való egyesüléssel megéltem, a nász, hogy Isten felébreszti a testemet, és felébreszteni a többi nőnek is a testét, ha úgy élnénk, mint az ősi indiai tanban van.
És a következő érintést már fizikailag adná Isten a férfit. De most a világ nem így él. Sajnos nagyon korán érintik meg a nőket. Nem lenne szabad megérinteni a nőt, amíg felnőtté nem válik. És akkor jöjjön el az igazi nagy szerelem. De most nem ez a célom nekem. Én a tant szeretném elmondani. Úgy mutatja Isten a férfit, úgy teremtette, a férfit úgy küldi le a földre, hogy amikor a férfi megszületik, egy fiúgyermek, a fiúgyermek már nem földi idő szerint már 42 éves. Olyan tudattal, olyan szellemi, isteni tanítással, töltöttséggel születik egy férfi, hogy a fiú, ahogy fejlődik, a fiú már 20 évesen is, vagy nagyon fiatalon, készen van erre a párkapcsolatra, a dualpárságra, amit a Földön mondunk, a Földnek itt nevezünk dualpárságnak, a párkapcsolatra. Na most ez a párkapcsolat a társadalomban, itt ebben a társadalomban most nagyon nehéz, nagyon bonyolult, hogy egy idősebb nő, mondjuk 42 éves nőnek már van gyermeke, és már esetleg várja az unokát. És amikor eljön egy találkozás, elhozza Isten neki az igazi párját, akkor itt a társadalomban a nők kétségbe esnek, hogy most mit tegyek, mert férjem van és gyermekem van, és esetleg nem sokára unokám, vagy már unokám is van. Most hogy éljem én meg ezt? Hogy merjem megélni ezt a hatalmas szerelmet, ami kirobbant bennem, és sokkal nagyobb, mint amit eddig megéltem. Isten mutatja a tant. A nő 42 éves koráig érintetlen maradjon, Isten érinti először. A férfi bármelyik pillanatban a férfi kész a dualpárságra, mert a dualpárságnál született meg, avval a tudással, jellemmel. Amikor ez a csodálatos találkozás megvan, akkor jön az érintés gyönyörűsége. Sírnak a párok, akik megélik az érintés, az ölelés. Nincs benne vágy, szexuális vágy, csak az érintés gyönyörűsége, a leggyönyörűbb a világon, ami létezik. És nem értik a párok, hogy mi ez a csoda, amit megélnek. Isten tanított tovább, mutatta a szeretkezést. Ebbe a hatalmas érintés eltart fél évig, 3 évig, 1 évig, mire majd a párok azt érzik, hogy szeretkezzenek. Az ölelés jut el majd a szeretkezésig. És itt Isten mutatja, hogy nagyon el van deformálódva a nőknek a hasa, az alsó rész, és mutatta, hogy milyen sokat kellene javítani rajta, hogy a nő elérje a gyönyört. A nőnek oly hatalmas gyönyört kell megélni szeretkezés alatt. Isten úgy mutatta, hogy a szeretkezés alatt átrepülnek a folyón túl. Annyira gyönyörű volt, annyira csodálatos, ahogy Isten mutatta. Ha megvártuk volna, ha én is tudtam volna, hogy érintetlen maradjak, 18 évesen férhez meg, hogy micsoda gyönyörűség vár arra a nőre, aki megvárja, hogy Isten érintse meg először,
És Isten odaadja majd neki a férfit, és odaadja neki majd a gyönyört, a legnagyobb gyönyört, amivel kiszakad a földből, elszakad a földtől, és mutatja Isten az egész mag, a földön, a mindenség, az egész világon kívül világokat, hogy ezekből a párokból a gyönyör, ez az érzés, Istenné fogja őket tisztítani. Ebbe a gyönyörű érzésbe, ebbe a hatalmas szeretkezésbe, a gyönyör nagyságába égnek és tisztulnak Istenné. És minden szeretkezéskor, minden gyönyör megélésekor a világ, amit Isten majd ennek a két embernek ad, mert Istenné lesznek itt a földön, és kapnak egy világot haláluk után, ott lesznek ők istenek, és abba a világba azt teremtenek majd, amit ők szeretnének, de itt, amikor történik a gyönyörtől virágzó fa, vagy folyó, vagy egy virág, valami fölárad abba a világba, ami az övéké lesz. A dualparsag a leggyönyörűbb, a legmagasabb szint a földön, ha megmernék élni itt. A gyönyörűségtől ők is sírnak, mert mind a kettő. És benne van a nagy próba. A nő soha többet nem érintheti, a nőt nem érintheti más férfi. A férfinak meg kell tanulni azt az ösztönt legyőzni, hogy más nőt is érintsen. Nem érinthetnek soha mást, csak egymást. Ha megtörténik, mutatja Isten, ebbe a csodálatos, gyönyörű állapotba, hogy bármelyik mást érint és mással szeretkezik, akkor a párjának meghal a lelke. És egy csodálatos, gyönyörű, egy új világ, ahol istenek lehetnek, nem történik meg. Pedig nagyon sok világ van már, készen várja a párokat. 2008 késő őszétől megkezdődött a párok találkozása. És ahogy Isten mutatta a látomásba, amikor ott voltam a kereszten Jézussal, nézek le, és azt látom, hogy sírnak az emberek. És mi a tanítástól megértem, hogy miért mutatta Isten, hogy sírnak az emberek, mert amikor már idősebb a nő, hogy merné megtenni, hogy egy fiatal férfival összeköti az életét? Pedig várja őket az isteni minőség, az istenné válás, várja őket egy világ, ahol istenek lesznek, ahogy itt a mi Istenünk. És hány pár meri megtenni? Kik merik végigcsinálni? Most, ebbe a korszakba. Szeretném elmondani a pároknak, akik azt érzik, hogy megtalálták ezt. De nem csak azoknak, akik majd megtalálják, akiknek eljön ez.
ez az érzés, ez a csodálatos tiszta, a legtisztább, legszentebb, a legszebb, amit Isten leadott az embernek, ez is egy út, egy megtisztulás, a leggyönyörűbb megtisztulás, a szerelemben tisztulás. Ez is egy út. Ez is út a legistenibb minőséghez. A legszentebb állapotba kerülnek, akik megélik, vagy megmerik élni. Ha végigcsinálják, a világgal szembeszállva, a dualparsag olyan, hogy nem tud élni 2 percig se a párja nélkül. Ha elmegy az egyik bevásárolni, a másik már jaj, de hiányzik, annyira hiányzik, mintha nem is tudnák létezni nélküle. És amikor együtt vannak, akkor jó, akkor egy egészek. Csak akkor egy egészek. Egymás nélkül nem tudnak létezni. Egész soha se többet. Mert örökké együtt lesznek, összeforr a lelkük. Én újra kiemelném itt a szeretkezés gyönyörűségét, az érintés gyönyörűségét, ahogy Isten mutatta nekem. Hogy a legszentebb, mikor egy embert szeretettel, szerelemmel érintesz meg. Hogyha eljön, akkor már nem kell elmondanom neked, hogy érintsd meg a párodat, mert a lelkedből fog jönni. És tisztuljatok meg benne, merjétek megélni a leggyönyörűbbet, és merjetek Istenné válni a szerelemtől, a gyönyörtől. Ebbe a szeretkezésbe a gyönyör egyre magasabb szintű lesz. Úgy mutatta Isten, magasabb, egyre gyönyörűbb. A gyönyör, hogy eljussatok még a nagyobb gyönyörig, Isten megtanította nekem, hogy segítsek benne, hogy megéljétek a gyönyör leggyönyörűbb gyönyörűségét. És váljatok Istenné, merjétek. Köszönöm,